Market? Az. Veszettek köcsök. Fia, akkor az van, hogy tudod, hova megyünk? Elmegyünk bombonérgetni. Aztán mi lesz a bombonból? Lapos lepényhan, és tudod miért lapos? Mert megkúrta bálnaget. Mi a kedvenc állatod, Szabó? A varangyos béka. És miért? Meg gülő a szeme. És miért gülő a szeme? Mert látta, hogy megkurta a bálna a lapos vékony mennyhalat. A mennyhalat. Mert a bálna jó megbaszta a mennyhalat. Az az egészben legsősebb, hogy akinek a szülinapja van, az így sincs, bazd meg. Az ide hívott minket berúgni, az sehol nincs az ember, érted? Azt mondta, tudod milyen brenkó leszek? Hogy kancsalítok, érted? Nézd meg. Nem így születtem, de fia. Mutasd az orrod! Mutasd az orrod alulról! Lejt a pillanat. Fölülről. Gumiorúban. Végülis figyelj, ez már kapott. De legalább nem fél attól kap. Na ennyi. Figyelj, most már vegyed már magadat is, mert úgy szállsz már bazd, mint szar. Esküszöm, de figyelj, ezt fölrakod az ívregeti. Fú, ezért úgy megverlek, mint szódás. Anyát tejét főbüfögöd. A gyerekkori képed elsárgul a falon, olyan füles lebaszok, geci, ha ezt fölrakod az ívre, rohadjál meg. Tudod mit neked? Egy talicska apró póni lófasz, azt kapkodjad be, de most már hagyd.